Ja, sziasztok! Csikó Zsolt vagyok, ma se lesz rajtam napszemüveg szerintem, mert még mindig tart a tél. Én meg vagyok fázva egy kicsit, ezért nem is fogok nagyon ordibálni ma. De nem is olyan a téma, amiről nagyon ordibálni szeretnék. Amikor erre a tesztre fölkészültem, erre a használt tesztre itt, és egy gyönyörű Twin Spark Alfa Romeo motor van előttem, úgy szeretem a kinézetét is, ez annyira olasz dolog, érted? Hogy így kinyitod egy autó elejét, és azt látod, hogy akik ezt a darab vasat, alumíniumot ide beletették, azok büszkék voltak arra, hogy ők alkottak valamit. És tudjátok, amikor ez az autó megjelent 2000-ben, akkor ez egy alkotás volt. Ezt nem csak autónak szánták, hanem úgy gondolták, hogy most mutatunk valamit a világnak. És ennek a tetejébe, ennek a visszatérésnek a tetejébe jött a 147-es. Az elődje ugye a 145-ös volt, de az tény, hogy az még olyan régi Fiat minőségi standardokhoz készült, olyan gagyi műanyagok voltak benne itt-ott, olyan gagyi megoldások voltak, tele volt ötlettel, sziporkázóan olaszos ötletekkel, de például ott kihúztad a kormányt, akkor mögötte mindig így gyűrődött az a műbőr, meg minden olyan kicsit ergya volt benne. 147-esnél azt mondták, hogy most megcsináljuk a Golfot, de megcsináljuk a sportos Golfot, azt a Golfot, ami nagyon dögös lesz. És ennek az autónak olyan sok energiát tettek a fejlesztésébe. Ezt már 94-ben elkezdték fejleszteni, amikor bemutatták a 145-öst. És először McPhersonnal akarták megcsinálni. Paolo Cantarella volt akkor a műszaki igazgató az Alfánál, és azt mondta, hogy ezt az autót nem csesszük el. Ebbe bizony bele fogjuk tenni, sőt, nem hogy beletesszük, hanem az Alfa 156-os fogjuk megrövidíteni, és akkor lesz elől 2-s keresztlengőkaros futóművünk, aminél szét lehet választani a hajtási befolyásokat, a rugózást, a minden egyebet, sokkal jobb geometriát eredményez, mindig függőleges marad a kerék az úthoz képest. Hátulra pedig McPherson lesz, hátra lesz a McPherson, érted? Hátra. És beletömtek egy rakás dolgot, ember. Majd mutogatom belül, hogy milyen trükkök vannak benne, itt a hajtás környékén. Ami nagy trükk volt az, hogy ez volt az első Alfa, amiben kipörgésgátlót tettek. És most már lecsukom mindjárt a motor, csak egy kicsit nézzünk még rá. Azért ez egy gyöngyszem volt akkor. Akkor ezek a Twin Spark motorok tényleg a technika csúcsát képviselték. Változó szelepvezérlés, dupla gyertya, 2 vezérműtengely, mindent tudtak, amit kellett, akkor nagyon erősek is voltak, ugye ebből az 1.6-osból, ami az alapmotorja volt a 147-esnek, a gyengébbik 105 lóerős volt, az erősebbik 120. És a változó szelepvezérlés miatt ez nem egy csak pörgős motor, ez tud pörögni is, meg lent is tud húzni. Más kérdés, hogy a változó szelepvezérlés variátora az be tud dögleni. Tehát ezeket a motorokat soha nem szabad hidegen megjáratni. Egy picit mindig hagyni kell beinduláskor, hogy körbe menjen az olaj, és utána is egy ideig, amíg legalább egy picit megmelegszik az olaj, addig pianóban kell vezetni. Nagyon sok ilyen autót azzal szoktak tönkretenni, hogy jó, ez Alfa Romeo, beülök, és akkor 50 000-nél variátorcsere, 100-nál meg szétmegy a motor. Pedig nagyon tartósak voltak ezek a kocsik. És a kétféle 1.6-os után ugye a 105-120 lóerős benzines, jött még a 2 literes, meg volt belőle 1.9-es JTD is, a 100-tól egészen 170 lóerős spektrumig terjedt, a faceliftes autók azok már 170 lóerősek is tudtak lenni a JTD-esek, és az volt a legérdekesebb, mert abba a JTD-esbe beletettek egy Quaife-től származó torzen differenciál zárat is, amit utólag nagyon sok ilyen autóba is bele szoktak tenni, mert nagyon-nagyon javítja az autónak a kezességét. De azért lásd meg, csináltak egy nagyon-nagyon modern motorral, ami azért bevált már korábban, egy egészen jó váltóval, egy csodás futóművet, olyan futóművet, ami nem volt az alsó középkategóriában, nem létezett ilyen, ennyire érdekes futómű összeállítás, azért, hogy jó legyen vezetni az autót. A külsejéért pedig Walter de Silva és Wolfgang Egger, BYD, figyeltem, felelt. Ez a 2 ember határozta meg, hogy ez az autó hogy fog kinézni, ők találták ki ezt a horpadást, ők jöttek rá, hogy nagyon jó lenne visszahozni a régi Alfák hosszú Scudettóját,
a kis szeméremdombbal a tetején, látod? És ez annyira meghatározóvá tette ennek az autónak a pofáját. A fényszóró az még nagyon olyan, mint a 156-osé, a facelift után, 2004 után ez egy ilyen simább valami lett, és még a faceliftes is jól néz ki ebből az autóból. Az egész kocsi olyan arányos, dögös, persze ma már kicsik a kerekei, meg ennek a példánynak különben, ennek nagyon kis felniei vannak. Kérlek szépen 15-ös felnik, azért ennél nagyobb felnikkel is lehetett ezt az autót kapni. De szép, szerintem szép. Nagyon klassz volt hátul a cseppformájú lámpa, ugye akkoriban ez elég divatos volt, a Peugeot 206-osnak is cseppformájú lámpája volt, de az Alfánál azt mondták, hogy azért kell így kikanyarítani ide a szélére ezt a lámpát, hogy oldalról is jól látszon, hogy indexel. Látod, be van rovátkázva, és kvázi oldalra is kilát az index. Egészen nagy szögben látod, hogy merre indexel az egész. És hát az első változatok, azok ugye 3 ajtósak voltak, aztán később megjelent az 5 ajtós. Ebből nem volt limuzin, ebből nem volt olyan, mint a 146-os volt, hogy azért volt kis fara. Az 5 ajtós meg a 3 ajtós majdnem ugyanúgy néz ki. Az örökké lekopó alfa felirat itt van a hátulján, ugye ez mindegyikről leszokott kopni, és hát ugye a hátulját azt így, ugye ennek már nem lehet félrehajtani ezt a lekopott alfa emblémáját, nincs itt gomb, hanem a gombbal, a távirányítón levő gombbal tudod kinyitni, tessék, ott van. Egy viszonylag nagy csomagtartót látsz itt, kemény kalaptartóval, még ebben van pótkerék, ugye, igaz, hogy szükségpótkerék, ez az a korszak, amikor még nem voltak olyan hatalmasak a felnik, hogy nem mertek volna pótkeréknek helyet hagyni benne, de egy jól használható csomagtartó, és egy a 2 arányban osztható a hátsó ülés. Szerintem ez egy ilyen normál hatchbacknek nagyon jó kis kocsi. Ez a hátsó szélvédő visszakacsintás, emlékeztek még a 145-ösre, annak volt először 5 szögletű szélvédője, és ez egy kicsit lekerekítettebben, de azt mondja, hogy hé, mi rokonok vagyunk azzal. Szóval szerintem ez egy bazi jó forma volt. Én nagyon szerettem. Nekem ez már nem volt egy új tesztautó. Na mindegy, gyere, üljünk be, megmutatom belülről, csak fölhívnám a figyelmedet a valódi hideg alumínium kilincsre. Masszív, baromi klassz. Az 5 ajtósnak ugyanolyan rejtett kilincse volt, mint a 156-osnak, és a belső térrel aztán borzasztó sokat foglalkoztak. Gyere G, megmutatom neked, hogy néz ki. Budapest készen állsz. Halálosabb iramban Unis AMTS 2026. A 20. jubileum. Magyarország legnagyobb autósója. Belépőddel egyedi Porsche 911 kabriót is nyerhetsz. Március 13-ától 15-ig. Budapest Hung Expo. AMTS.hu. Szóval ez volt a nagy újdonság a 147-esben, ez a belső tér. Rájabőr. Emlékszem, mikor Péter Anna a Total Car-nál, aki különben divattervező is volt, és írt nekünk, ő ezt elkeresztelte egy rájabőrnek, és ez egy olyan jó minőségű anyag, mind a mai napig ilyen nagyon igényes, ilyen matt, rücskös, puha, klassz. Belül is mindenhol ilyen, itt is puha, látod? Amit kopogtatni szoktak a tesztelők. Na hát ebben nem lehetett kopogtatni, mert minden puha volt, érted? Itt is szövet belső volt. Régen a behúzó is gumírozott volt. Na, hát ez itt a probléma ezzel a belső térrel. 21,5 éves körülbelül. 211 000 kilométer van benne, nem egy csillagászati futás teljesítmény. És ennek már elkezdett lemállani a gumi a behúzójáról, ezért a mostani tulajdonosa ezt már le is szedte higítóval, ezt úgy lehet a legjobban megoldani, hogyha az ember leszedi a gumírozást, és akkor marad legalább egy nem gusztustalan, de kemény kapaszkodó. A váltógomb. Ezzel mennyit foglalkoztak az Alfánál? Walter da Silva mindenképpen egy gravírozott alumínium váltógombot akart ide, ami olyan nagyon-nagyon klassz lesz. Viszont a váltógomb is elkezd szétmálani, repedezni. Szóval azért vannak dolgok, amik nem bírják jól az idő múlását ebben az autóban, különben érdekes módon a kormányon a bőrözés még mindig gyári és nagyon szép. Ez a műanyag, ez nagyon nem akar szétrepedni, itt a tetején ezek jól illeszkednek. És ez az Alfa Romeo volt az első, amiben hőre táguló műanyagokat tettek különféle helyekre a karosszériába, hogy a menet közbeni nyekergéseket és egyebeket befeszüléssel
valahogy eltüntessék. Ez volt az első Alfa Romeo, ami dupla klímát tettek, tehát itt is tudod a bal oldalt állítani, a jobb oldalt is tudod állítani, tekerővel tudod állítani a hőmérsékletet, figyeltem, még mindig működik tökéletesen, a tekerővel állítod a ventilátor erősségét, figyeltem, még mindig működik tökéletesen, gombbal szabályozott, hogy hova fújjon, klímás természetesen az autó, hiszen a dupla klímához klíma is tartozik, kaptál kártyatartót, kaptál pohártartót, mind a mai napig mindegyik működik, benne vannak a fülek, hogyha megnézed. Olyan volt a könyöklője, és ezt a későbbi autókban nagyon sokan elfelejtették, hogy lehet magasra tenni, és akkor ilyen kényelmesen autópályás pózban vezetsz, lehet alacsonyra is tenni, és akkor jól át tudsz nyúlni a váltóra, tehát nincs útban, amikor városban kapcsolgatsz. Van benne kis tárolórekesz, itt is van tárolórekesz, ott is van. Hát ugye indukciós töltőről akkor még nem is álmodtak, mert a telefonok se voltak indukciósak, de legalább van hova betenned a telefonodat. Van benne tempomat, ez egy fullos autó. Már van benne egy kis LCD kijelző, 6005-ig, 6005-nél kezdődik a piros a fordulatszámmérőn, figyeltem, és bírja a motor. Szóval ez egy nagyon-nagyon-nagyon fullos cucc volt akkoriban. 3 ajtós autóról van szó, tehát muszáj egy kis gimnasztika a beszálláshoz. Beülsz hátra, magamra van állítva az ülés, jó, mondjuk én nem fetrengve vezetek. Láttam már olyan 160 centis embert, aki után nem értem el a pedálokat, egyszerűen nem fogtam föl, hogy tud úgy vezetni, én 187 vagyok, mondjuk én tanultam vezetni pályán. De figyelj, elférsz benne. Nem nagyon nagy, a sapkám bojtja, ami nálam az afro frizurát jelképezi, az hozzáér a tetőhöz, hogyha leveszem és a kopaszvallomban itt vagyok, akkor viszont egész jól elfér a fejem. A térdem, ha egy picit bele is süllyed az ülésbe, de azért ebben el lehet férni. Tehát ez családi használatra is alkalmas ez az autó. Hátul is van kis rekesz, ahova tudsz pakolni cuccokat. Van hamutartó hátul. Hamutartó, érted? Hátul. Olaszország, 2000. Még gondoltak arra, hogy valakit bagózni fog az autóban. Soha többet nem fogom visszatenni. És van egy szellőző rostélyód is, és ebből tényleg meleg jön, tehát ide hátra van vezetve a meleg. Hogy melyik oldalé, azt nem tudom, valószínűleg a vezető oldali csatornát húzták ide hátra, mert azért mindig ő állítja be jobban az ülés, a hőmérsékletet. Szóval el lehet benne férni, hogyha akarsz. Csapassunk egyet a Cure Sportivóval. Hagyjuk, hogy körbe menjen az olaj. Tudod, nagyon fontos ennek a motornak, hogy bár már meleg az olaj, de azért csak most indítottam be. Kicsit circolare, olio, hadd menjen körbe. Addig egy kicsit hadd vázoljam azt, hogy mire számított az ember, mikor erről az Alfa 145-ösről először olvasott, és amikor elmentünk az első tesztekre, bemutatókra. Figyelj, kaptál elő egy 2-s keresztlengőkaros futóművet, hátul McPhersont, egy változó szelepvezérléses, dupla gyertyás motort, 16 szeleppel, 2 vezértengellyel, 1.6-ból 120 lóerő, 2 literből 150 lóerő, a végén még voltak ilyen GTA kivitelek is 250 lóerővel, amikor a V6-os buszot beletették, de a GTA Alfa soha nem az, mint a többi, ott minden más, azt ne vegyük ide, a 147 GTA szerintem egy külön típus. Maradjunk a mezitlábas, normál, utcai 147-eseknél. Bizony, akik a 145-ösből ültek át, az igazi alfisztik, azok fanyalogtak az autóra. Nincs benne annyi tűz, mint a 145-ösben. Ugye sokkal jobb, itt az Alfa kicsit összetolta magát. Nagyon jó ez a motor, nagyon jó a hangja, de visszafogott. Nagyon precíz a kormánymű, de túl szervósított, túl könnyen megy a kormány. Ebben az autóban kicsit meg kéne kenni a váltót, mert sose volt egy nagyon pontos és nagyon könnyen járó váltó ez a 147-es, de ebben az autóban kicsit rég volt ez a központi kulissza megkenve, ezt még meg kéne csinálni, és ha jól tudom, jön hozzá már az alkatrész, ezeken még meg lehet javítani a dolgokat, de ez nem egy jó váltó. A kormány egy kicsit túl szervósított kormány, mert az autó különben nagyon ügyesen kanyarodnak, ki van ez találva dinamikailag,
de mondom, a 145-ösben több volt a tűz, az egy könnyebb autó volt, ezek 1,2-1,3 tonna nehezek, már nem annyira könnyűek, ugye itt már figyeltek arra, hogy Euro NCAP, törésteszt, egyebek, minden működjön. És picit puha lett, valljuk be. Puha az ülése, könnyű a kormánya, kicsit olyan lagymatag a váltója, a motorja isteni. Ahogy kanyarodik, az nagyon klassz. Nagyon sok mindent tud ez az autó, amit a korábbi kisebb alfák nem tudtak. Szóval jó, elkezdett hajtani, akkor benne van a dög, de nagyon elment puha irányba, nagyon elment németesbe. Ennek nem örültek a régi alfás. Régen dacból vettél alfát. Azt mondtad, hogyha zörög is, és szar is benne a sok műanyag, és hogyha lóg minden, akkor is szalgass meg ezt a motort, és amikor rárugok, hogy ez mit művel, és micsoda tűz van benne, és egyebek, a színdarab ebben az autóban már jóval kisebb. Pedig ez az autó, ez még nagyon-nagyon-nagyon erősen alfa tervezte autó. A későbbiek, amik jöttek, a Giulietta, ami utána jött, az ugye egy Bravo, kicsit átcsinálva, a Mito, az egy Punto, kicsit átcsinálva, tehát ezek nem igazán önálló autók voltak már utána. Jók voltak, szeretik őket, látom, hogy nagy alfás közösség van körülöttük, de a következő igazi alfa, ami még alfa volt, az a 159 volt, és utána a Giulia. De figyelj, azért annyit hadd mondjak, hogy nem volt egy nyűgös típus a 146-os. Majd beszélünk erről az autóról konkrétan még, de tényleg voltak trafóhibák, volt olyan, hogy a fogasléc elkezdett kotyogni, és igen, az első futóművében elég sokszor kell cserélni a alkatrészeket, mert nem a magyar utakra tervezték őket, és különösen nem a budapestiekre. Igen, mondtam, hogy a variátor a motoron, hogyha nem melegíted be, hogyha nem járatod át az olajat, akkor az bizony-bizony cserére szokott szorulni, és nagyon-nagyon fontos ennek a motornak a megfelelő olajcsere, és megfelelő időben elvégzett szíjcsere, vezérmű szíjcsere, fogazott szíjcsere. Mindegy, hogy hívod, 50 000-enként kutya kötelességet kicserélni a fogazott szíjat ebben a motorban. Hogyha ezeket megcsinálod, ezek az autók egészen sok kilométer bírnak. Gondolj bele, hogy most már 25-26 éves némelyik ezek közül, és még mindig ott róják a forgalmat, még mindig látod őket az utcán, még mindig van egyfajta ilyen Alfa Romeo-s büszkeség benne, és szerintem azért oké, hogy vannak ilyen apró negatív dolgok vele, de beleülsz, elrugod ezt a Twin Spark motort, kicsit így ezzel a futóművel így beteszed a kanyarba, és azt mondod, hogy na, azért valami különleges cuccom van. És nagyon olcsók most már. Nézzük csak, hogy a kocsi.hu-n mennyire lehet ilyen Alfa Romeo-t kapni mostanában. Nem lesz egy drága autó, előre mondom. 480 000 forintért már kapod az 5 ajtósat, bár az érdekes módon, amikor új volt ez az autó, akkor népszerűbb volt, mert mégiscsak praktikusabb, de most, hogy már kezd ilyen hobbi autóba átmenni, most már lehet, hogy jobban keresik a 3 ajtósat, mert szebb a 3 ajtós egy picivel. Hát ez egy 1.6-os distinktív 120 lóerős, kvázi ugyanez az autó 5 ajtóval, kicsit több kilométerrel, ebben 215 000, abban 298, 480 000 forintért. 105 lóerős, 105 lóerős, 120 lóerős, 143 000 kilométerrel, de már faceliftes, 800 000 forint. És hogyha nagyobbat merítesz az egész piacból, akkor azt látod, hogy ilyen 300 000 forintért már kapsz működő vizsgás ilyen 1.6-os Alfa Romeo 147-est, és az árak olyan 1,3 millió mennek el, így az 1.6-osok esetében, de azokban már csak 5 jegyű kilométer van, tehát azok ilyen 50-60 000 kilométert futott, nagyon megkímélt példányok. Ez az autó, amiben ülünk, a kisebb horpadásokkal, stb., de rendbetéve, jó motorral, stb., ez körülbelül olyan 500 000 forintot érhet. Nem egy nagyon drága dolog, hidd el, és ennél azért vannak cifrább dolgok is. Mindjárt meglátogatjuk a tulajdonosát, aki mesél majd nekünk róla. Mint tudjátok, nem vagyok nagy híve a roncsok megmentésének,
De különben tényleg nem vagyok. Az írtam róla cikket, hogy nem kell minden roncsot megmenteni. Ennek ellenére úgy gondoltam, hogy ez a teszt ez nem lenne kerek anélkül, hogy az autó jelenlegi gondozóját, Horog Árpi barátomat ide ne citálnám, hogy mondjon pár szót erről az autóról. Csak dióhéjban az elejét elmondom a sztorinak. Tehát ez úgy került az Árpihoz, hogy hát mióta jár hozzád ez az autó szervizre? Hát 2010 óta körülbelül. Tehát 6 éves kora óta ide jár szervizbe az autó. Hát előtte még márka szervizbe járt ez az autó. Na most azt kell tudnotok erről a konkrét 147-es, amit bemutattunk, hogy ez egy családban tartott autó volt, ahogy így szállt generációról generációra, egyre kevesebb gondozást és szeretetet kapott, és hát a végén egyszer csak megállt, indíthatatlanul, ugye? Vagy nagyon nehezen Nagyon nehezen lehetett beindítani. Igen. Nagyon nehezen lehetett beindítani, nem lehetett felpörgetni. És lejárt róla a vizsga. Lejárt közben a vizsga is róla. És akkor hát így röpködtek az ilyen 100 000 forintért, valaki vigye már el innen a parkolóból, aztán azt mondták, hogy kuka. Igen, hát gyakorlatilag megkaptam ajándékba ezt az autót, és ez már az én nem is ért többet. Hát, igen, nem igazán, de úgy nekem, hogy megsajnáltam, és nem akartam ezt, hogy ennek vége legyen. Ráadásul ugye a kislányom is most már 16 éves, tehát nem kizárt, hogy előbb-utóbb még akár autózásra adja a fejét. Ez még kibír 2 évet addig? Hát szerintem többet is. Ez többet is kibír. Na és mit csináltál? Mert hogy... És megcsináltam, gyakorlatilag a vezérműtengely jeladó hibája volt, csak hát azért olasz autó, tehát ezért ugye mindent el kell kapcsolni az ember fejébe, mert itt egy vezérműtengely jeladó az nem annyiból áll, mint egy más típusnál, kicsavarok egy csavart és kicserélem, hanem itt le kell bontani az egész vezérlést hozzá, hogy ezt meg lehessen csinálni. Viszont olvastam egy olyat róla, amit nem tudtam még én se korábban, hogy ezeknél a Twinspark motoroknál elő szokott fordulni, hogy a szívósor tömítésnél engedi be az olajat a szívócsatornába, mert betették a szolenoid szelepet a szívósorba. Hogy miért, azt ők se tudják szerintem, de beletették. És gyakorlatilag a szívósor tömítésen keresztül van átvezetve az olaj, és ezért, ha már szétszedtem, akkor leszettem azt is, kicseréltem a tömítést, hogy hát ha... Ja igen, mert ette az olajat. Mondtad, hogy az előző tulajdonos ette az olajat. Igen. Hát most eljutottunk oda, hogy ezeket megcsináltam, ugye lejárt a vizsgálat, tehát levizsgáztattam. A vizsgán gyönyörűen teljesítette a környezetvédelmi részét is a vizsgának, tehát nem volt vele probléma. Fékek is teljesen jók voltak. Na. Úgyhogy ez így... Ér $500 000 az autó. Hát, ráköltötted azt a pénzt? Hát nem költöttem rá, de gyakorlatilag az ember, hogyha tud valami normális munkát találni, akkor 2 nap alatt többet keres, vagy 1 nap alatt, mint amennyit. Idő volt. Persze. Aha. Persze. Ne dobd ki. Meg lehet menteni. Csináld meg otthon, ne adod a szerelőnek, tökölj vele, piszkálódj, addig használd a Suzuki Swiftedet, és a végén, amikor kész lesz, eladod a Swiftet, és beülsz egy ilyen klassz kis Alfa Romeo-ba. Szerintem ez egy nagyon jó üzenet bárkinek, hogy egy ilyen autó menthető. Igazából egy helyen rozsdásodik, ugye? Itt van rajta egy kis rozsda, de különben egy teljesen ép autó, igen. És effektíve a bontóból lett megmentve. Igen. Nagyon, nagyon szomorú ez, hogy ide jutottak ezek, és nagyon öröm, hogy ez az autó megmenekült, és ezzel az üzenettel lépjünk tovább, és nézzük meg, hogy az Euroleasingnél valami hasonlót hogyan lehet esetleg berészletezni magunknak. Azért a biztonság kedvéért nézzük meg, hogy mennyire lehet beleasingelni egy hasonló méretű, hasonló rangú autót, aminek ráadásul valahol a gyökerekben ugyanez volt a neve, ugyanis a 147-est, amikor be akarták mutatni, elgondolkoztak rajta, hogy juniorként mutatják be, és volt még egy autó, amit juniorként mutatott be nemrég, az Alfa Romeo, tudjátok, a legkisebb SUV-ját, amit eredetileg meg Milánónak akartak bevezetni. Nézzük meg, hogy egy junior mennyibe kerül, és hogyan hitelezhető be manapság, és akkor kvázi ezt az autót kapod meg funkcióban. Ugye 2026-os autó, a mostani Speciale változat, egy hibrid, az 12.379.000 forintba kerül, 12,5 millió forintba kerül,
jelen pillanatban van Alfa Romeo akció, sőt külön a Juniorra is van akció. Ezt képzeljétek el, most érdemes behitelezni. Társaság veszi fel forintban, és nyílt végül leasingre. Mondjuk be tudsz tenni 5 millió forintot egy ilyen autóba, akkor összesen 5 évre, akkor kérlek szépen, hát 59 000, majdnem 60 000 forintot fogsz fizetni havonta 5 évig. Végülis azt ki lehet izzadni. És azért a Junior is egy jó kis autó, nem egy Twin Spark, mint ez, de most ezek vannak. Cantarella, 2004-ben az akkor bekapcsolódó Marchionne, Wolfgang Egger például, és Walter de Silva, a formatervezők. Wolfgang Egger épp a múltkor, amikor Kínában voltam, mondta, hogy élete legszebb időszaka volt, amikor az Alfa Romeo-nak tervezhetett. Ezt az autót szeretettel alkották. Ezek az emberek, ezek hittek az Alfa Romeo-ban, és az Alfa Romeo akkor egy kicsit úgy fényesebben tündökölt a név, mint ma. És nem érteni, hogy miért. Igazából nem rontották el azóta a dolgokat. Igazából még vissza is hoztak egy kicsit a tűzből, de az Alfa mostanában nagyon-nagyon rosszul áll. Akkor, amikor ezt az autót gyártották, akkor ez egy büszke termék volt, egy büszke, viszonylag nagy forgalmú gyártól, egy igazi nis réteggyártó volt az Alfa Romeo. Egy Cic Transit Gloria Mundi, így múlik el a világ dicsősége. Ez az autó most már 25-26 évesen igazából egy nagyon-nagyon olcsó, nagyon a piac alján levő ajánlat, és amit nagyon sokan nem vesznek észre, és ezért érdemes megvenni, hogy az olcsósága ellenére fenntartható, az olcsósága ellenére nem megbízhatatlan, és még mindig benne van a tűz. Ha nincs pénzed, és érdekes autót szeretnél venni, nem kell okvetlenül egy Golf GTI-t venned, vagy valamelyik francia hot hatchet, gondolj erre is, mert ez egy jó választás. És ezeket az Alfa Romeo-kat még szeretettel csinálták, és akik vették, szeretettel használták őket. Köszönöm, hogyha velem voltatok, és hát ezzel most lezárjuk ezt a tesztet, lájkoljátok, hogyha tetszett, iratkozzatok fel a The Zone csatornáira, és hát mentsétek meg ezeket a jó kis Alfa 147-eseket, amíg lehet. Most már a szép példányokat érdemes lesz megvenni, érdemes lesz eltenni buborékba, mert rövidesen elkezdik majd érni a pénzt, rövidesen utoléri őket a Youngtimer hullám, és akkor elkezdenek drágulni. Úgy nézzetek rájuk. Sziasztok! Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!